go. Come on. 1, 2. A dolog úgy kezdődött, hogy én csináltam egy interjút 2008-ban Erdélyével, amikor itt járt Budapesten, egy ilyen rövid, nagyon rövid interjú volt, amit a Quartra írtam meg, és aztán amikor 2014. júliusában meghalt, akkor a lányommal elbringáztunk oda a Toldi mozihoz megnézni, hogy mutattam neki, hogy ez Erdélyi Tamás Tomi Ramon szülőháza, és lefényképeztük azt a falrészletet, és akkor készült egy ilyen vázlat, hogy mi is legyen ott, tehát a 76-os borítóból kivágva az erdély, és így fölkasírozva oda. És aztán egyszer egy tüntetésről hazafelé jövet, a haverom kérdezte, hogy állok már az Erdélyi Tamás fallal, és mondtam, hogy sehogy, de itt van nálam Filctől, és akkor fölírtam a falra azt, hogy itt született Tomi Ramon. És miután teli volt a város rendőrökkel, rámugrottak, bevittek, eljárást indítottak, rabosítottak, tehát egy ilyen teljes káosz volt, és amikor vége lett az eljárásnak, akkor döntöttem el a pajtásaimmal, hogy legyen valami egy kicsivel a maradandóbb emléktáblája, vagy emlékműve Erdélynek, és először egy szobrot terveztünk, de nagyon nehéz lett volna rá összegyűjteni a pénzt, meg nagyon nehéz engedélyeztetni Magyarországon egy szobrot, így végül is idén nyáron, amikor megkeresett engem a kerület polgármestere, illetve Nyitrai Zsolt képviselő, hogy álljunk össze egy ilyen társasággá, és legyen egy ilyen emléktábla, akkor így beszálltam, és akkor így készült el végül is ez az emléktábla. Nagy öröm számunkra, belvárosiaknak, hogy egy ilyen nagy hírű zenész itt született a kerületben, itt a Toldi mozik fölött. Ugye a Ramon zenekar 40 éve debütált az első albumával, és ugye köztudott, hogy Erdélyi Tamás és családja 56 után kellett elhagyni az országot, és így viszont lett egy Ramon zenekar, amivel egy Magyarországon született ember is bekerült a rock and roll csarnokába. Ez egy nagyon nagyszerű érzés. Tudjátok, a fene gondolta volna, hogy 1977-ben, hogy 2016-ban még itt fogunk állni, egy emléktábla avaton, ahol tulajdonképpen a punkoknak állítunk egy zarándokhelyet. Remélem, hogy a punkok ide is fognak járni, öregek, fiatalok, mindegy, csak jöjjenek. Mert mi is az a punk? Egyesek szerint pocsék és vaszak. A menthetetlen. A jövő nélküli lázadó. A büdös, tornacipős kinézetű, polgárpukkasztó, vagy ahogy rólunk is írták egy hanglemezgyári értékelésben, primitív punkzene, végig szól a torzítós gitár. Ma már kijelentetjük, hogy ez a művészeti ág a minimalista primitív zenével, öltözködésével, filozófiájával messze túlnőtt önmagán. Punk to us is a feeling, an attitude of going against the grain, not being told you have to do this, but to choose what you want to do, and it can be musical, it can be art, it can be anything. It's the rebellious attitude, but the confident attitude. And it's all in the, in the attitude, you know what I mean? It's punk rock is not about how fast you play, even though, Tommy had a big influence in that. It's not about the clothes you wear, it's not about the way you look, it's all about what are you going to do with your time, what are you going to do with your life, and are you going to take it into your hands and go with it full force, or are you going to become a sheep and fall into the system? 1977-ben találkoztam először a Ramones, vagy Ramones zenéjével. Azonnal szíven ütött ez a zene, és büszke vagyok arra, hogy Magyarországon először nekünk sikerült megismertetni a rockereket a Ramones vagy Ramones zenéjével. Ugyan mi kicsit magyarra fordítottuk, azt mi átírtuk, ugye a munkásosztálynak megfelelően, nálunk a baseballütő nem nagyon működött, ezért hát mi lapátnyéllel mondtuk, hogy üsse a lapátnyéllel, vagy egy jó kerítés létszel, üsd a gyereket. Erdélyi Tamásra, vagy Tomi Ramonra. Egyik kortárs írja róla, Tomi egyébként borzasztóan normálisnak tűnt mellettünk. Egyedül lakott, de teljesen jól ellátta magát. Még főzni is tudott,
és nem nagyon volt semmiféle káros szenvedélye. Legalábbis semmi olyan mértékű, mint nekünk. Ezek után feltetjük a kérdést. Tommy Ramone, Erdélyi Tamás, punk volt egyáltalán? Hisz ő maga is azt nyilatkozta, túl technikás gitáros lettem volna ehhez a zenéhez. A dobnál viszont az alapoktól kezdtem, így sikerült megalkotnom az egyéni és eredeti dobolási stílust, ami lényeges volt a hangzás kialakításában. But he created a new sound in drumming. There was no one drumming like him before. He wasn't even a drummer really, he was just helping out the band members fill in because they couldn't get a drummer. And because he was so unschooled in training and musical training, he created his own DIY sound that created a new sound in rock and roll, which the Ramones' backbone was the speed of his hi-hat and the speeding, and that's so important to create something new, and that's what Tommy Ramone was about, was creating something new. Ahogy nagy tanítómesterünk Vasszadik Petőfi Velorex is mondta, mindegy, hogy zenész, csak törzsd meg információval. You know, it's up to you. And we just played the Joey Ramone birthday bash, which is put on every year, and you know the release, the remembering of the 40-year anniversary of the Ramones just brought all these people back together and reminded them that all starts in here with your mind. I mean, Tommy Ramone left the revolution and started his own revolution with the Ramones. I mean, they were a revolutionizing band. They brought something new to the table, and they freed so many people's minds and their concepts of how the world is and how to see the world and how to see music. And that's what a revolution is. It's all about your mind. If you can achieve it in your mind, and if you can do it the way that you want to do it, the way you see it done, not the way that the rules have been laid out for you from birth, but the way that, you know, is an honest expression from your soul, that's what revolution's about. Büszkék vagyunk arra, hogy bekerültél a rock and roll halhatatlanjai közé. And Ramones, I mean, they've just changed the world. I mean, all over the world. It's amazing.